Kafka Margit. Tómese. Zsombék fenekén, hínár sűrűjén, ott alszik a mélyben a vízilegény. Ott szélbe se hallani hapsolgást, csak néha, ilyetten hazisztel a nád. Míg fenn van a nap, nem csopan a hab. Oly félve suhan, mert könnyű az álma. Gyöngyhássig a hébúl emelt palotába. S megvetve az ágya van ifjú szívekből, megtépett, elkínzott lány szívekből. Mert néha, sóhajtva feljön a habból, lány szívre vadászni a parton elindul. Szép, ifjú alakba bolyong az erdő. Van, hogy faluba, fonóba is eljön. És hogyha lát tűzszemű lányt, megrontja, megejti a vízi ember örvénylő zivataros szerelemmel. És hogyha ölelte, kitépi szívét, elhozza, lehozza a mélybe szívét. De egyszer a parton, hogy lopózva megyen, ott ült a kövön a csúdaszép idegen. A szeme acéltükör, a karja fehér. A könnye omlott, és nem tudta miért. Mégis kacagott, és nézte a habot. Még futni se indult, amíg közel ért. Elvárta, bevárta a vízilegényt. Az félve ölelte, kereste szívét, s nem lelte, sehol se találta szívét. Ó, mondte, ki vette a szíved el? Vagy talán nem is volt neked sohasem. Felelj, szólj, merre keresem a szívedet. A világ végére is érte megyek, szólj, meglelem én. Te szép, te szegény. Csak jöjj tele hozzám, ott van szív elég, mind neked adnám. De maradj, hová mégy? És indul a lány, keresni szívét. A messze hagyottat, az árva szívét. S azóta a mélyben, hínár sűrűjén, gyöngyházpalotában a vízilegény nem alhatik. Oly szörnyű az álma, gyöngyházsig a hébül emelt palotába. Följön a habból, sóhajtva elindul, és bolyongva az erdőn mindszerte kiállt, keresi az acélszemű hókarú lányt, mert annak sohasem látta szívét. Elvette, előtte, más a szív.